Ezer meg egy videóban mondják, hogy ki milyen kést vegyen, de sajnos az eszköz vásárlással nem jár együtt tudás. És mivel a biztonságos kés használatról nem vagy alig esik szó, ezért úgy gondoltam, hogy készítek egy hiánypótló videót erről a témáról. Bárhol megvághatjuk magunkat a késsel, de ha ez a Dudvában, a civilizációtól távol történik meg, akkor sokkal nagyobb a kockázat és a komoly vagy halálos sérülésre, mert a segítség is sokkal később fog odaérni. Nekem nagyon fontos a biztonság, és remélem, hogy nem vagyok ezzel egyedül. Kezdésnek pár elv, amit mindig szem előtt kell tartani. Az első, nincs életlen kés. A lőfegyverek mintája alapján fogalmaztam, azaz nincs töltetlen fegyver. Nincs tompa vágószerszám sem. A második, nem keresztezzük a vágója síkját. Ezt majd a gyakorlati példákon keresztül fogom elmagyarázni. A harmadik, a késsel vagy dolgozok, vagy a tokjában van. Ez egyszerű eszközfegyelem, illetve így nem hagyjuk el a kést, és más sem fog véletlenül beleülni. Blood Circle, azaz magyarul vérkör. Akkor kell alkalmazni, amikor többet magunkkal dolgozunk a késsel. Nagyon egyszerű a koncepció, a kinyújtott karom és jelen esetben a kés által 360 fokban határolt terület, amin belül fennáll a vágás sérülés esélye. Engem is megvághatnak, akár hátulról, de én is megvághatok másokat. És nem csak a kés tud bajt okozni, hanem a repkedő forgácsok is. A helyes eljárás: ha társaságban vagyunk, a kés elővétele előtt győződjünk meg arról, hogy a vérkörben csak mi tartózkodunk, mások a veszélyes zónán kívül vannak. Triangle of Death, azaz halál háromszög. Ez lényegében az ágyékunk és a két lábfejünk által behatárolt háromszög. A lábunk belső oldalán ugye futnak a létfontosságú artériák, amik belülről vételenek a komoly szúrásokkal, vágásokkal szemben, nem védi őket sem csont, sem izom. Rossz mozdulat és kész a halálos sérülés. Ebben a háromszögben semmilyen körülmények között nem lehet késsel vagy más vágószerszámmal dolgozni. Állva nagyon könnyű a megoldás, csak be kell zárni a terpeszt. A kés biztonságos elővétele. Sokan nem gondolnak bele, hogy maga a kés elővétele is veszélyes lehet. Itt vissza is utalnék a második elvre, azaz nem tartózkodunk a vágója síkjában. Ez különösen vonatkozik a bőrkéstokokra, mert ezek idővel hajlamosak elgyengülni, elengedni, átvághatja őket a penge. Ahogy itt mutatom is, átfogom a tokot az ujjaimmal, tehát megsértem ezt az elvet. Ugyanígy veszélyes lehet, ha a tokot a nyilásához túl közel fogom meg, ezért a penge hegye belekaphat az ujjunkba. A legbiztonságosabb módszer, függetlenül attól, hogy műanyagból vagy bőrből van a tok, ha a tok végét fogjuk meg, és nem fogjuk át ujjainkkal. Így bármi történik, nem lesz a kezünk a penge útjában. A kés biztonságos használata ülve. Korábban már beszéltem a halál háromszögről, amit ülve viszont még jobban figyelembe kell vennünk. Sok ember hajlamos ösztönösen a teste vonalán belül, a lábain vagy a lábak között dolgozni a késsel, ami rossz esetben életveszélyes sérüléssel is végződhet. Megoldás: könyök a térdre. Ebben a pózban így fizikailag lényegében lehetetlenné válik, hogy magunkban kárt tegyünk a késsel. Akinek nem kényelmes ez a póz, az elfordulva a teste mellett dolgozzon a késsel. Itt plusz előny, hogy a nem domináns kezünket a combunkon meg tudjuk támasztani. A földön ülve is hasonlóképpen kell eljárni. Itt különösen fontos, hogy a kés a talajon minimum párhuzamosan mozogjon, különben fennáll a veszélye, hogy eltaláljuk a lábaink végét. Alternatív módszer, ha kinyújtott lábbal elfordulunk, vagy behajlított lábbal fordulunk el, így meg tudjuk támasztani a nem domináns kezünket. Térdelve egyszerűbb a dolgunk, csak forduljunk oldalra, így nem vágjuk meg a combunkat. A penge lehetséges útja. A kés használatakor fel kell mérnünk, hogy merre fog haladni a penge, és gondolni kell arra is, ha megszalad a kés, vagy a fadarab eltörik. Itt is tudjuk alkalmazni a második elvet, azaz nem tartózkodunk a penge síkjában, ahogy most éppen a bal mutató ujjam teszi. Több technika is létezik, amikkel biztonságosan faraghatunk magunk felé, de ezeknél nagyon fontos megérteni, hogy melyik az aktív és passzív kezünk, mik azok a backstopok, amik garantálják a biztonságot.
Ahogy a videón mutatom, magam felé húzom a kést, semmi nincs az útjában, és így nagyon könnyen meg tudsz haladni. Macsó késlerakás. Ezt a dolgot rengetegszer láttam már videón, és úgy látszik, hogy sok ember nem gondol bele, hogy mennyire balesetveszélyes ez a dolog. Pár példa a teljesség igénye nélkül. Lecsúszik a markolatról a kezünk és végigszalad a pengén, letörik a késhegyet, belekapunk a leszúrt késérébe, más valaki kap bele a leszúrt késérébe, beleesünk, beleülünk, belebotlunk, elfelejtjük, hogy oda tettük a kést el. Igazából az összes elvet, de különösen a harmadikat sérti meg ez a dolog, azaz már nem dolgozok a késsel, de nincs is a tokjában. Szintén vannak kivétel technikák, de ezeknél egyrészt beleütőfázzuk a kést a fába, másrészt dolgozunk vele, nem hagyjuk ott gazdátlanul. Kivont késsel nem járkálok. Ezt szerintem nem kell nagyon túragozni. Megint csak a harmadik elvet sérti ez a dolog, azaz ha kivont késsel mozgok, akkor már nem dolgozok, de még nincs a tokjában a kés. Tetszik, nem tetszik, el lehet esni, különösen az erdőben, a bokrágérő levélben, a gallyakban. Tehát ha 5-ször kell 2 méterrel arrébb mennem, akkor 5-ször teszem el a kést, és 5-ször veszem el. Nem járkálok vele, mert egyszerűen nincs kedvem beleesni a késbe. Hogyan kell a késsel vágni? Ez is egy rettentő alap dolognak tűnik, de mégsem az. Sok baleset oka az, hogy valaki erőlködik a késsel, ezért is fontos megérteni, hogy hogyan kell hatékonyan vágni. A penge tövében megindítjuk a vágást, és próbáljuk meg a vágója teljes hosszát használni. Persze lehet tolni is a kést, csak egyszerűen nem hatékony, másrészt ilyenkor tud vagy eltörni a fa, vagy megugrani a penge. A vágásszöge is szintén fontos, maximum 45 fokban vágjunk a fába, különben elakad a penge és erőlködni kell, aztán vagy ugrik a penge, vagy törik a fa, de legalább elfáradunk. Remélem hasznosra találtad ezt a videót, ha igen, lájkold és add tovább.